A tengeri malacok, mint általában valamennyi állat, alapvetően ugye úgy van gyártva, hogy a természetben természetes talajon mozogjon. Tehát, hogyha almozásról beszélünk, akkor ideális esetben egy olyan helyzetet kell elképzelnünk, hogy egy ilyen szép hegyi legelőn, puha pázsiton szaladgálnak ugye a tengeri malacok, és hát nekik aztán biztos, hogy soha nem lesz semmi talpán problémájuk. De hát nyilván ez ugye a gyakorlatban nem nagyon kivitelezhető, tehát itt mindenképpen abba kell gondolkodnunk, hogy ugye mesterséges környezetben milyen almozást tudunk elképzelni. És alapvetően egy alomanyagnak ugye van egy pár olyan kritérium, aminek meg kell felelnie. Alapvetően az ugye, hogy jó netszívó képessége legyen, könnyen tisztítható legyen, ne legyen kemény, tehát kényelmetlen az állat számára. Természetesen nincsen tökéletes, tehát ugye mindig az lesz, hogy ami az egyik kritériumnak megfelel, az a másiknak nem. És alapvetően azért a természetesebb almokat részesítjük előnyben. Tehát például egy olyan dolog, hogy egy faforgácsra, vagy alulra fapelletre, ráfaforgácsra alapozott almozás az előnyös tud lenni, mert nem lesz teljesen egysíkú. Az nagyon fontos ezeknek az állatoknak a talpának, hogy ne teljesen ugyanúgy terheljék, de mindig ugyanazok a területek kapják a teljes terhelését a testtömegnek. Itt ugye csak arra kell figyelni, hogy ezeket vastagon kell használni, mert értelemszerűen akár egy ketrec vagy egy műanyag doboz aljára leszórunk egy kicsi almot, akkor a tengeri malac szét fogja túrni, és utána az alomdarabok között szaladgál a kemény talajon, ami erre nem lesz alkalmas. Ezekkel a mesterséges almokkal általában a legnagyobb probléma az, hogy nem barátságosak a talpárnával szemben. Tehát például ez a fürdőszoba szőnyeg, ami föl szokott merülni, az egyébként egy nagyon higiénikus almozás, hiszen a vizelet átmegy rajta, a bogyókat könnyen le lehet róla szedni, viszont hiába puha, teljesen egysíkú terhelést ad az állat talpának. Tehát úgy is mondanám, hogy semmi domborzat igazából nincsen benne, vagy mindig tulajdonképpen olyan, mint hogy egész életünkben ugyanazt a cipőt viselnénk, és soha nem vennénk le éjszakára is. Hát előbb-utóbb feltörné a lábunkat. Tehát én azt tudom mondani, hogy ezek a mesterséges almok olyan esetben rövid távon hasznosak lehetnek, hogyha mondjuk egy orvosi beavatkozás, egy műtét után nagyon higiénikus körülményeket kell mondjuk biztosítani. Nagyon figyelni kell egy sebre. De alapvetően egy egészséges állatnál meg kell próbálni minél inkább természetes körülményeket biztosítani, azzal együtt, hogy ezeknek az alapvető kritériumoknak megfeleljen az alom, de a természetes almozásokat részesítjük előnyben.